Közel 14 millió lejet osztott szét a helyi önkormányzatok között a Hargita megyei tanács. Az áfa visszaosztásból származó összeg szétosztása a megyei tanács vezetősége szerint jól meghatározott kritériumrendszer alapján történt, ám ezzel nem mindenki értett egyet. Az általános forgalmi adó visszaosztásából összesen 13.994.000 lejt pályázhattak meg Hargita megye települései. A pénz sorsáról a megyei tanács a Zetelakai kihelyezett tanácsülésen döntött. Borbój Csaba megyei tanácselnök szerint a helyi költségvetések mostani kiegyenlítését egy átlátható folyamat előzte meg az online igénylési űrlapoknak köszönhetően, mivel az követhető volt és a konzultáció kibeszélés tekintetében is újdonságot jelentett. Persze voltak még azért igények, amelyek kicsit túllőttek a lehetőségek határán, de hát az jön a megyetanás testülete, hogy ez a 31 ember hozzon egy felelős döntést. Én azt gondolom, a különböző konzultációs szakaszokon keresztül elértünk oda, hogy ma nem lehet senki, aki azt mondja, hogy igazságtalan volt, vagy bárki is sérült, nem megfelelően volt kezelve. A pénz szétosztásakor figyelembe kellett venni a térségek és a politikai frakciók igényeit is, ugyanakkor tekintettel kellett lenni a Hargita megyében különösen kényes etnikai vonatkozásokra is. Előzetesen az önkormányzatokkal konzultált, hogy milyen igények vannak ezekre az összegekre vonatkozóan, ugyanakkor azt gondolom, hogy minden térség igénye megjelenik a leosztott összegekben, illetve igyekeztünk a különböző frakciók javaslatait is figyelembe venni. Természetesen nem lehetett minden igényt kielégíteni, így elégedetlenek is voltak az ülés végén. Mezei János MPP-s tanácsos úgy vélte, hogy a városok hátrányba kerültek a visszaosztásnál. Fontos beruházásokra nem jut pénz, miközben nem minden vidéki terv megvalósítása indokolt. A módosítási javaslatainkat nem igazán lehetett betenni a keretbe. Igazából azt látjuk, hogy vannak olyan játszóterek falvakon, ahol nem mindenképpen indokolt azokat az összegeket elkölteni, olyan ellenpéldákkal, mint városokon és nagyobb beruházásoknak a támogatását prioritásként kezelni. A polgármesterek által igényelt beruházások listája megtekinthető a megyei tanács honlapján. Hargita megye tanácsa az előző években is pályázatok alapján döntött a helyi költségvetések kiegyenlítéséről.